Sziasztok, lehetek szerencsések, az én drága testvéremnek szeretnék kedveskedni Girkátára. A Varga Attilának és a kedves családjának, és az Attila is szeretne kedveskedni az ő drága családjának, a gyerekeinek, a feleségének és kivétel nélkül mindenkinek. Fogadjátok sok szeretettel, legyetek szerencsések 100 évig. Mert csináld abba, drága lányom, a kedvedet. Itt vagyok én, drágám, te melletted. Mert te melletted, te drága pici lányom, mert nekem te vagy, te a mindenem. Nekem te jelented a mama, tényleg te azért. Drága lányom, mert a fájdalmat én mostanában ide nagyon sokat kaptam, pedig soha apa, mama, de senkit abba nem bántam. Lányom, de te mégis fogod nekem ide a kezemet. Én mindig itt vagy, tőlem te én pici lányom, nekem az van, ami másnak nincsen. Nekem te vagy az élet. Erre nekem te vagy az életem, mama. Jaj, de csak is érted megyek, nem te szenvedek, ajajaj, de nem csak, hogy neked boldog legyen, lapa mama, jaj, kérdem, lapa mama, te József, a családomnak se valéha mindenit, jaj, de hamar, hogy nekem fel kellett etnő, Hallapukállam még egy szavam van, drága testvérem, és legyél szerencsés, innen mondom a családodnak. Mert hazai úton, mert hazafele, lányom, mostanában ide olyan sok minden, jaj, de bánt engem. Mert hogy fájdalmat én mostanában sokat kaptam, pedig soha senkit apámában nem bántottam, de már. Jaj, de tudja, hogy ezt te jó Isten. Sziasztok!